Az alsóházi rangadon egy pörgős remek hangulatú játékot mutatott be mindkét csomogyi együttes. A Nagyatádnak mindig egy nüanszlival jobban sikerültek a kapuradobásaik. Rengeteg helyzet náluk bejött, a Marcelinak pedig nem. A félidőben egy góllal voltak előttünk a Rinyapartiak, bár volt olyan pillanata is a mérkőzésnek, hogy 3 góllal mentünk. A végjátékban ismét kiki meccs alakult ki, és ha csupán 1 góllal is, de sikerült a bajnoki pontot begyűjteni az Atádnak. Ennek ellenére egy sziporkázó csapat benyomását keltette a hazai gárda is. A végeredmény Marcelli Városi Sportegyesület, Rinyamenti KC 35-36. A junioroknak sikerült győzniük vigasztalásként. Picit el vagyok keseredve, de azzal szeretném kezdeni, hogy köszönjük a közönségnek hajtott, illetve sokat segített a csapatnak, illetve a csapatnak nagyon köszönöm, mert rendkívül ők komolyan vette ezt a meccset, jól játszottunk egyébként keményen, arcosan, nagy akarattal. Én úgy érzem, hogy egy picit a szerencsésebbik csapat nyert, a sok kipattanóval, de azt mondják, hogy annak van szerencséje, aki többet tesz érte, ma nem így éreztem. Úgy érzem, hogy a lányaink nagyon-nagyon jól játszottak, illetve nagyon-nagyon akartak. Egy picit pekesek voltunk, ez pont arra volt elég, hogy egyet kikapjunk. El vagyok picit keseredve, meg kell emészteni, és csináljuk tovább a dolgunkat, amíg lehet. Szenzációs volt, vagy legalábbis rengeteg gólt láttunk, számolatlanul lőtték a csapatok a gólokat. Mi döntött, hogy láttad? Én azt gondolom, hogy az döntött, aki amelyik csapat kevesebb hibával játszott. Védekezés szerintem egyik oldalon, sőt ennyi gólt két meccsen kell kapni, illetve lőni. Mikuláskor Szombathelyre utaznak a sári tanítványok, és december 10-én szerdán a Győrt itthon fogadják.